Jó napot kívánok, Zorkóczi Miklós vagyok, és a mai témánk a jog és a technológia keresztmetszetében fog zajlani. Vágjunk is bele, mit kezdünk azzal a ténnyel, hogy a sakk világbajnokot legyőzi egy gép. Hová lesz így az ember? Egyes képességeket tekintve okosabb, gyorsabb, nem pihen, nincs betegszabadsága, nem megy semmilyen szabadságra, nem covidos. Mit tudunk kezdeni ezzel a helyzettel? Egyes szakmákat tekintve akár pontosabb, gyorsabb és olcsóbb eredményekre tud jutni, mint például mondjuk az egészségügy bizonyos szeletét tekintve. Hol van ebben az ember? Hát leginkább abban van szerepe az embernek, hogy hogyan tudja kontrollálni a gépeket. Mert hogy a gépek adott esetben veszélyesek is tudnak lenni. A jog az egyik ilyen eszköz nekünk a kezünkben embereknek, hogy a kontrollt azt gyakorolni tudjuk. Nézzük meg, hogy önmagában képes-e a jog ezt a kontrollt gyakorolni, és ezt valószínűsítem, hogy a technológiával karöltve közösen kell tudnunk ezt a kontrollt gyakorolni. Én a közönségemet nem ismerem, a közönségem viszont meg tud engem ismerni, úgyhogy kezdjünk is egy rövid bemutatkozással. Mint említettem, Zorkóczi Miklós vagyok, ki is nagyítom itt a képet, hogy jobban látszódjon az, hogy milyen jogi és technológiai háttérrel rendelkezem. Ügyvéd vagyok, gyakorló ügyvéd vagyok, emellett technológia tanácsadással foglalkozom. Egyetemi szinten oktatom is a hallgatóságnak azt, hogy a jog és a technológia miként tud karöltve együttműködni, és a kontrollt, és a fejlődést, és a biztonságot megteremteni. Itt bal oldalt látszódik, hogy a jogi tanulmányaim mellett némi technológiai képzettséggel is rendelkezem. Felhívom a figyelmet a képernyő jobb oldalán található LegalTech közösségünkre, de szeretettel várunk mindenkit, immár 200 tagunk van, akik nem csak jogászok, és nem csak a technológia oldaláról, de az üzleti oldalról, szervezetfejlesztés oldaláról, egyetemi oktatói oldalról ezen a közösségi csatornán keresztül tud egymással kommunikálni, szakmailag releváns tartalmakat közvetíteni, havi rendszerességű meetupjaink is vannak, személyesen is tudunk találkozni, tudjuk egymást segíteni. Látszódik az, hogy a Pázmány Péter Katolikus Egyetemen a jogi karon oktatom, LegalTech néven ezt a tantárgyat, illetve a Corvinus Egyetemen is van kurzusunk, valamint külföldön online oktatásban is részt veszek. EMI kutatásban is részt vettem, ezekből publikációk is születtek, ezt a honlapomon, illetve a LinkedIn oldalamon is meg lehet találni. A bemutatkozó diám végén szeretném elmondani, hogy hát a szokásos disclaimer, tehát figyelemfelhívás. Én, amiről itt beszélek, az nem minősülhet konkrét jogi tanácsadásnak, semmilyen formában nem készítem elő az üzleti döntést, mindenki saját belátására van bízva, hogy az itt található információt hogyan dolgozza föl. Én nem reklámozok terméket, tehát amiket be fogok tudni mutatni a mai nap folyamán alkalmazások, azokból sok van, én kiválasztottam egyet-egyet, amelyeket jobban ismertem, kipróbáltam, és abszolút prezentációs, oktatási céllal kívánom ezeket bemutatni. Az anyagomat 3 részre osztottam. Az előadásom első részével meg is vagyunk, ez volt a bemutatkozás része. Pipa, 45 percünk van, és nagyon sok a diám. Ezeket én úgy tudom, hogy meg is lehet majd osztanom a tisztelt közönség számára. Tehát, hogyha valami esetleg nem annyira látható, én ezeket próbálom majd útközben kinagyítani, vagy nem tudja valaki lejegyzetelni, szeretne jobban elmélyülni, azok számára egyébként szakirodalomban is készültem, tehát a slideshow végén bemutatom azt, hogy honnan lehet még további ismereteket szerezni ezzel kapcsolatosan. Jó, a második rész következik most, amelyben
a jog és a technológia problematikáját, a jogi és a technológiai problémákat fogom bemutatni. Röviden vázolva azokat a neuralgikus pontokat, amikkel egy fejlesztőnek meg kell küzdenie, vagy egy felhasználónak szembe kell néznie. Ez természetesen nem kíván semmilyen technológiai háttérismeretet, amit mondok, azt mindenki józan parasztésszel is be fogja tudni látni. Jó, nézzük is akkor rögtön az első ilyen tartalmi diánkat, ezt is kinagyítom, ez a jogszabályi hierarchiáról szól. Ugye a jogi kérdés az, hogy melyik szabályt kell alkalmaznom, olyan szabály nincs, hogy az egész világon az szabály. Tehát a jogrendszerek vannak, a jogrendszeren belül is van egyfajta hierarchia, olyat nem tudok mondani, hogy na akkor az AI-ra ez vonatkozik. És ugye rögtön feltűnik egy csillag, EMI baleset, AI baleset, erről egy kicsit később fogok talán részletesebben is tudni beszélni. De a lényeg az, hogy az EMI egy szoftver, annak működése kapcsán, vagy egy hardwarehez kapcsolódóan, vagy pedig önmagában adódhat valamilyen olyan diszfunkció, vagy adódhat valami olyan működésbeli probléma, amiért valakinek felelnie kell. És akkor itt jönnek az, hogy ki a felelős. Ugye? És akkor lehet azt mondani, hogy ember a felelős, az embernek van cselekvőképessége, tudja, hogy mit csinál, belátja a tettei következményeit, tehát vétőképes, felelősségre vonható. Igen. Csak hogy van ám felelősségünk mondjuk polgárjogi szempontból, mondjuk kártérítésként, vagy munkajog szempontjából, vagy szabálysértés szempontjából. Súlyosságtól függően büntetőjogi vonatkozása is lehet az ügynek, szakmai etikai vétség, szóval elég sok szempontból lehet értékelni azt az adott magatartást vagy cselekményt. És akkor még egyáltalán nem beszéltünk speciális iparági sajátosságokról. Gondoljuk el, hogy csak azt mondom, hogy pénzügy, hát ott is melyik üzletágról van szó. Külön jogszabályok és jogi hierarchia vonatkozik a banki, a biztosítói, befektetői, tanácsadói, brókeri, alkuszi minőségre. Mondhatnám tovább az agráriumot, az egészségügyet, a hadipart, közlekedést. Hát a lényeges az, hogy adott nekünk egy jogszabályi hierarchiánk, és a jog kijelöli azt a szabályt, ami az adott tevékenységre, ami az adott eseményre, ez esetben az EMI balesetünkre vonatkozni fog. Nagyon jó, de hát ugye ki a felelős? Hát zárójelben megjegyzem, hogy, és ez egy külön előadás témája lehetne egyébként, hogy az AI nem, tehát nincs jogképessége, nem vonható felelősségre. És mondom ezt azért is, mert hogy itt a következő ábrán látunk egy ilyen technológiai bemutatót. Ez egyébként egy MLOps-nak hívott gyártási folyamat. Van mindenféle, de most itt ezt jelenítettük meg ezen az ábrán. Mindjárt vissza is nagyítom, mert hogy az a lényeges, hogy a technológia fogja megmondani azt, hogy ki a felelős. Ugye egy rendszert veszek, vagy egy hardware részeként, vagy önmagában szoftverként, annak van valamilyen működési környezete. Én a hibával kapcsolatosan nem tudom ránézésre azt megmondani, hogy ki a felelős azért a hibás működésért. De akkor nézzük meg teljes képernyőben, hogy itt egy AI rendszer életciklusában csupa-csupa aktív cselekedetet látunk. Ugye adatgyűjtés, annak feldolgozása, rendszerezése, tisztítás, ez önmagában egy gyártási, fejlesztési folyamat. Aztán amikor ez megvan, akkor van egy modellfejlesztésünk, ahol betanítjuk az adott adatbázissal azt a modellt, teszteljük a modellünket, validáltatjuk a modellünket, és akkor még mindig nincsen alkalmazásunk. Erre épül rá egy alkalmazás. Tehát, hogy azt nyilván a felhasználó számára elérhetővé kell tenni interfészekkel, finom hangolom, adott esetben szabályozott iparágnál engedélyeztetem, dokumentációt elkészítek. Tehát itt is a felelősség az számos helyen tetten érhető. És akkor utána jutunk el oda, hogy én, mint felhasználó,
elkezdem használni, vagy mondjuk egy kórház személyzet elkezdi használni azt az adott mesterséges intelligencia alkalmazást, annak megfelelő működtetési szabályai vannak, azt karban kell tartani, frissíteni kell, majd az életciklus végén van egy selejtezési fázis, amikor adat nem kerülhet illetéktelen kezekbe, tehát a megsemmisítésnek, a leépítésnek annak is meghatározott módon kell történnie. Na már most, itt látunk alul az ábra, tehát a nyilak alatt látunk különböző elfogultsági vagy hiba tényezőket. Ez a 10-valahány hiba, ez emberi tevékenységre visszavezethető, tehát amikor mondjuk egy adatbázis összeállítására, csak hogy itt az elsőt vegyem az adatgyűjtés alatt, van egy szakértői elfogultságom, aminek kapcsán egy adatbázis torz módon kerül összeállításra, akkor a modell az már nem tud jól tanulni. Akkor onnantól kezdve végig torzítani fog, és adott esetben diszkriminatív lesz, bizonyos helyzetekben nem választ ki, vagy kiválaszt embereket, ugye attól függ, hogy mi a felhasználási köre. Ugyanígy mondhatnánk azt, hogy a modellnél, hogyha valamilyen algoritmus hiba, vagy valamilyen transzparencia hiány lép föl, akkor black boxról beszélhetünk, tehát úgynevezett fekete doboz hatásról. Ha nem interpretálható egy rendszer, magyarán mondva nem lehet azt megmondani, hogy egy adott bemenet, egy adott input esetén valószínűsíthetően milyen output, tehát milyen végeredmény származik, akkor én a köztes folyamatot azt nem fogom tudni megmagyarázni. Baj ez nekünk, nem a jognak a tisztsége ezt eldönteni. Vannak olyan élethelyzetek, ahol annyira hatékony és annyira kevés a kockázata annak, hogy egy ilyen fekete doboz hatással rendelkező rendszert használjunk, gondoljuk a kreatív iparra, hogy tulajdonképpen nem igazán hordoz kockázatot, és ezért nyugodt szívvel lehet használni. Mondom, nem jogi tanácsként, még egyszer, főleg azért, mert hogy hol van az a rendszer, ami kevés vagy kicsi kockázatot tartalmaz, nincs ilyen. Minden üzleti tevékenység óriási kockázatot tartalmaz. De mondjuk az egészségügyet tekintve minimális hiba is emberéletekbe kerül, tehát mondjuk egy fals negatív eredmény miatt a gyógyulási esély jelentősen romolhat, vagy akár el is veszhet. És ezekből nagyon komoly kártérítési vagy műhiba perek származhatnak. Jó, tehát ez a rész, ez a technológia kiadja nekünk azt, hogy ki lesz a felelős, ugye itt mindig aktív emberi cselekedeteket látunk, és éppen ezért a jogi hierarchia, a szabályrendszere vonatkoztatható a technológiai folyamat, a gyártás, a workflow folyamán emberi közrehatásra. A következő dián ami most ugrik itt föl, Csáky Csabától vettünk egy táblázatot át, aki ennek egyébként ez a tanulmány kötete itt elérhető ezen a linken. Ki is nagyítom egyébként, a lényeg az, hogy 64 féle kockázatot mutat be az EMI működése kapcsán. Azért az sok, az jelentős. És akkor itt különböző osztásokban, bár egy kicsit nehezen látható így is az ábra, de láthatjuk azt, hogy hibafelsorolás van benne, akkor látjuk, hogy a működés helyét meg tudja határozni, akkor a modellhiba, adathiba, tehát hogy amiről az előbb szövegesen beszéltem, az gyakorlatilag itt architektúrában, bontásban is szépen látszódik. Jó, a következő ábrán szintén egy ilyen összefoglaló jelleggel mutatom be azt, hogy hát azért a kockázatokat lehet kezelni. Ezeken nem tudunk végigmenni, tehát ez egy egyetemen sok órás kurzus, amikor ezeket vizsgáljuk egyesével, de az előbb ugye mondtam az interpretálhatóságot, ez mit is jelent, mitől interpretálható, mitől megmagyarázható egy algoritmus. Idegen szóval explainable AI, vagy trustworthy AI.
Ennek komoly tudományos szakirodalma is van, aki gondolja, az elmélyülhet benne. Nyilván fejlesztőkről beszélek, akinek ezeket tudnia kell. Mondjuk felhasználó szinten elég, hogyha logikáját értjük, hogy mi mondjuk komoly kockázatú tevékenységek kapcsán, mondjuk például megint az egészségügyet, hagy mondjam, szeretnénk átlátható EMI rendszerekkel érintkezni, szeretnénk, hogyha az orvos is és az egészségügyi személyzet is tudná és látná azt, hogy hogyan és miként működik. Hát ez nyilván meghatározott szakmai szinten. De akkor itt kiemelném azt, hogy a generatív AI-ra már eltérő szabályok vonatkozhatnak. Ugye ez a legmodernebb technológia, amit én itt az előbb bemutattam, MLOps néven, az egy hagyományos technológiára is abszolút használható. Tehát amikor nagyon sok adatról beszéltünk, az volt a big data, és akkor ezeket különböző 50-60 éve már létező algoritmusokkal elkezdtük különböző szempontok szerint osztályozni, csoportosítani, egymáshoz közelíteni, hasonlóságot kimutatni. A ma működő EMI rendszereknek a nagyon nagy százaléka, a legnagyobb százaléka, ami kereskedelmi forgalomban is egyébként könnyen hozzáférhető, vagy könnyen lefejleszthető, elérhető könyvtárakból, különböző algoritmus könyvtárakból. Tehát ezeknek is még ez a hagyományos technológia az alapja, és nem a nyelvi modell, ami ugye majd a harmadik részben lesz róla egy rövid rész, és ott is megnézzük azt, hogy milyen jogi sajátosságai vannak a legmodernebb nyelvi technológiai alkalmazásoknak. Jó? Tehát itt kockázatokról beszélhetünk, elszámoltathatóságról, majd lesz erről egyébként egy jogszabály hamarosan, aminek a szövege már közel végleges, még ez nem léphet hatályba, végszavazás alatt van az Európai Unióban. Egyesek szerint ez egy olyan helyzetet eredményez, amivel lábon lövi Európa magát, és nem itt történnek majd a fejlesztések. Mások szerint viszont itt kialakulhat az a fogyasztói bizalom, az a felhasználói bizalom, hogy az emberek ezt a technológiát merik majd használni. Meglátjuk, ugye ez a jövő kérdése, tehát ezt most itt nem fogjuk tudni eldönteni. Szabványok, adatvédelem, a sokkész problematikáját emelném még ki egyébként ebből a szófelhőből. Ugye láttuk az MLOps esetében, tehát a folyamatábránkon, hogy mennyi helyen van beavatkozási, illetve döntési lehetősége az embernek, és ezt az egészet komplex rendszerként kell kezelni. Tehát az egész projektnek, amelyik ezt nem csak fejleszti, hanem mondjuk egy cég életében bevezeti, ott egy komplett projektcsapatot kell tudni felállítani, ahol multidisziplináris eszközökkel, tehát most tényleg tágra nyitom a pszichológustól kezdve a jogászon át, a különböző technológiát értő data scientistig, a különböző osztályokat, tehát a szakmát képviselő vezetőkig bezárólag. Ez egy komoly team munka kell, hogy legyen, ez így történik mindenütt egyébként a világon. Ennek szervezeti hatása van, ennek pszichológiai hatása van, van egy kötelező ellenállás, amit áttörve, hogyha úgy tetszik, az emberek megbarátkoznak a technológiával, elkezdik használni, van egy félelem, hogy elveszik a munkáját, ez teljesen természetes folyamat, és bármelyik változásmenedzsment, egy agilis változásmenedzsment erre egyébként fel van készülve. Jó, nézzük, hogy mit tud még hozzátenni a jog. Phoenix Judittól vettük kölcsön ezt az ábrát, annak szemléltetésére, hogy micsoda Európai Uniós szabályozás cunami készül, illetve készült már el, illetve folyamatosan készülőben van. Ez mind-mind hatalmas, nagy horderejű szabályzati csomag, amely tulajdonképpen a digitális működésről, a digitális piacokról fog szólni. Ugye itt zölddel van egy ilyen, hogy AIA, ez az AI Act, tehát ez lesz a Mesterséges Intelligencia Kódex, illetve van fölött egy AI Liability Directive, ez egy termékfelelősségi jellegű szabályozás lesz majd. De vannak adatvédelemre, illetve hát adatgazdálkodásra vonatkozó, mert GDPR-ünk már ugye van, és hatályos, és ismerjük már a gyakorlatát, de
most lépett hatályba a Data Act, ami az adatoknak a rendelkezésre bocsáthatóságáról állapít meg szabályokat. Tehát ez egy komplett adatgazdálkodás, adatgazdaság, amelyre ráépül egy technológiai működésbeli, programozói, fejlesztői, felhasználói, fogyasztóvédelmi szabályozás, illetve közös működés, kapcsolódás. Hiszen adat nélkül nincsen mesterséges intelligencia. Ha valamelyiket szabályozom, akkor egyiknek és a másiknak kölcsönhatásba kell lennie egymással. Jó? Ígértem egy-két EMI balesetet gyorsan, mert nagyon megy az időnk. Ezt is kinagyítom, hogy lehessen nyugodtan jegyzetelni, vagy lefotózni, hogyha erre engedélyt adott a konferencia szervezője. Ezek esetek egyébként a bal oldalon, ez a target.com eset egyébként egész régi, 2014-es az, amikor az apuka egy online értékesítő áruház ügyfélszolgálatára bement, és panaszt tett, hogy az ő 12-13 éves kislánya kapott kismama reklámokat, kismama újságot kapott. Tehát egy áruházlánc terhes nőket célzó babaújságot küldött ennek a 12-13 éves kislánynak. Az apa a reklamációja után egy héttel visszament az apuka, mert hogy kiderült, hogy a lány állapotos. Itt egy kis hatásszünet, ilyenkor mindig csönd szokott lenni egyébként a közönség közt, hogy előbb tudta az algoritmus, mint a család. És ugye mi ezzel a probléma? Ki itt a felelős, hol itt a hiba? És található, van ennek szép gyűjteménye egyébként, hogy ezt hogyan kellett volna összerakni. Ugye elég régi esetről van szó, 10 évvel ezelőtti eset, tehát 2014-es emlékezetem szerint, tehát a rendszert összeállítóknak az volt a feladata, hogy megtalálják azokat a babavárókat, akiket kismama termékekkel meg lehet keresni. És akkor ezt egy minta alapján tanították nyilván, ezt az algoritmust, ami minta egy korábbi vásárlási adatbázis volt, tehát korábbi historikus adatbázison tanították ezt az algoritmust, és hát mi volt ugye ennek a modellnek a jelentősége? Egy viselkedés előrejelző minta volt, hogyha valaki elkezd kismama ruhát nézni, az 9 hónap múlva várhatóan pelenkát is vesz, és folyamat közben pedig felkészül a baba érkezésére, tehát nem tudom, kis babaruhákat vesz, kismama ruhát vesz, kis ágyat vesz, kis polcot vesz, játékokat vesz, cumikat vesz. Tehát ez egy szemmel látható és nagyon értékes piac annak, aki tudja, hogy kit kell marketing anyaggal megtalálni. Na most az etikai probléma az továbbra is ugye fennáll az, hogy ennek a kislánynak nem volt meg a lehetősége, hogy ezt ő felismerje, vagy felismerte, már nem volt meg a lehetőség, hogy ő közölje a családdal. Tehát egy olyan helyzetbe került, amire nem volt rá hatása, és amivel kapcsolatosan ő nem döntött. És akkor hogyan lehetett volna ezt elkerülni, ugye? Hát egy egyszerű adatbázis tisztításra, hogyha csak olyanok kerülnek be az adatbázisba, akik már vásároltak kismama termékeket. Tehát van egyfajta bizonyosság. Akkor a terméket is megváltoztathatta volna az üzlet, mondjuk a kismama magazint vegyíti valami más, mondjuk sport, vagy valami más célcsoportnak szóló anyaggal, és akkor már nem ennyire feltűnő, hogy na, a kislány célzottan miért kap bizonyos termékeket. És akkor a modellt is meg lehetett volna változtatni, azt mondani, hogy T+6, vagy akármi. Tehát, hogy a fölismerés állapotától, vagy időpontjától kezdődően azt mondom, hogy ráhagyok még 3-4 hónapot, amikor biztosan, hogy már a környezet is felismerhette a várandóság tényét, és akkor nem kerül ilyen helyzetbe se a család, se pedig ez az online áruház. És akkor itt még most az időre rövidségére tekintettel mindegyikkel nem megyek végig, de rá lehet keresni banki hitelbírálati rendszer, amely diszkriminatívan bizonyos
lakókörnyezetben élőket nem választott jó adósnak, és ezért nem kaptak bankhitelt, szép nagy irodalma van. Google-nak is van, tehát a nagy tech óriásoknak is vannak bőven ilyen algoritmus balesetei. Például a Google Photos a Google Photos alkalmazás az egyik felhasználónak a fekete bőrű barátjait gorillának kategorizálta az emberek helyett, és akkor hát nyilván ez egy nagyon súlyos, főleg ugye az Egyesült Államokban történt, ez egy nagyon súlyos következményekkel jár, hogyha valamilyen rendszer ennyire diszkriminatív. Egyébként úgy oldották meg, hogy egyszerűen nem lehetett a Google Fotón keresztül senkit se gorillának azonosítani, még a majmokat se, meg a gorillákat se. De hát ezek ugye már nyilván kérdések, hogy ki mennyi erőforrást akar abba belefektetni, hogy kiküszöböljen bizonyos hibákat. De Google, Facebook, Amazon, Microsoft, Apple, rengeteg ilyen esettel találkozunk, ahol belefutunk belefuthatunk ezekbe az AI balesetekbe. Van védekezési mód, tehát rengeteg data science eszközünk van, hogyha felelős és etikus a fejlesztés, a tervezés. Vannak modelljeink, amelyek algoritmusokat ellenőrző modellek, pontosságot ellenőriznek, a fekete doboz hatást kiszűrik. MIT-nek vannak különböző szűrőrendszerei. Jogi megoldások vannak a felelősségtelepítésre, hogy olyan adatbázist veszek át, amiért az adatbázis összeállítója vállalja azt a felelősséget, hogy a specifikációban leírtaknak megfelelő adatbázist ad át. És akkor már a tanító készletem az már úgy van összeállítva, hogy ott már nem, vagy minimalizálom legalábbis a kockázatot, és ott már nem találok hibát. És akkor vannak különböző szervezetek, különböző iránymutatás, itt ezt az Altait mondtam, de még egy csomó mást is ide hivatkozhattam volna. No, és akkor van itt nekünk egy speciális technológiánk is, ugye, amivel kapcsolatosan sok jogi probléma van. Tehát ez nem egy kiforrott technológia. Most a ChatGPT-ről beszélünk, csak hogy lefordítsam mindenki számára, hogy nyilvánvaló, hogy mindenki használja mindenféle célokra, de itt nagyon sok technológia és jogi kérdés merül föl. A jogi az több. Tehát ugye az adatvédelem, a bizalmas információ, üzleti titok védelme, tehát hogy ezekkel mi van. Nyilván vannak rá megoldások, tehát ezeket konténerekbe lehet zárni, saját modelleket lehet fejleszteni, egy Microsoft környezetben, Azure Copilot segítségével, tehát ezek kontrollálhatóak, na de ez nem ingyen van. A ChatGPT ingyen van, és ezt fenntartásokkal kell tudni használni. Csak mondom, a csak egy-két jogágat, hogy az adatvédelmi kérdéseket kell rendezni. Szerzői joggal mi a helyzet, szellemi tulajdon kapcsán vannak kérdéseink. Mi a helyzet a bizalmas információval, valótlan tartalomgyártással, hogyan lesz transzparens a rendszerem, átlátható, hogyan mentesülök a fekete doboz hatása alól. És akkor vannak itt megoldások, például a bizalmas adatokat, hogyha kitisztítom az adott, vagy eleve nem arra használom, ahol bizalmas adatok vannak, meg később látunk talán erre példát is, hogyha van idő, bemutatom. Tehát, hogy kiszedem belőle azokat az adatokat, amik miatt adatvédelmi, vagy üzleti titokvédelmi, magántitokvédelmi problémám lehet. Erre is vannak egyébként nagyon jó adatbázis szűrő, adatbázis tisztító alkalmazások, tehát ezzel kiküszöbölhető. A parancsor az enyém, tehát úgy promptolom, ahogy akarom. Nyilván, hogyha kizárok olyan tartalom felhasználást a modellből, ami nem jogtiszta, akkor már előrébb vagyok az ilyen kockázat, ilyen szerzői jogi kockázat kapcsán. A szellemi tulajdon kapcsán a felhasználói feltételeket mindig olvassuk el. Ez a kisbetűs rész, ez az általam nem befolyásolt általános szerződési feltételek, de én is úgy tudom tovább használni, és úgy tudom tovább örökíteni azt, amilyen feltételekkel én megkaptam. Tehát többet nem tudok adni, mint ahogy én azt az egészet kaptam. Bizalmas szövegelemzés esetén már említettem a konténerépítést, tehát saját adatbázis zárt modellben,
Valótlan tartalomgyártásra vannak szűrők, vannak algoritmusok már, aminek kapcsán az önkontrollt lehet gyakorolnom. És akkor a transzparencia hiánya tájékoztatása, orba-szájba tájékoztatása. Tehát az ügyfél, a felhasználó, az érintett tudja, hogy géppel van dolga. Adott esetben vannak olyan földrészek, ahol azt mondják, hogy kényelmes. Nem baj, hogyha sérti a jogaimat, én a kényelemért cserébe ezt hajlandó vagyok felhasználni, hogy az utcán is bárhol monitorozhatnak engem, és akkor láthatják, hogy én merre megyek, vagy egy boltban, hogy én mihez nyúlok hozzá. Tehát nyilván ez mindenkinek a saját megítélése, akkor, hogyha tudja, hogy ez van. Tehát tájékoztatni viszont kell. És ez nagyjából mindenütt konstans. Jó, térjünk is át rögtön a jogi felhasználásra, és ez egy elég nagy falat, de gyorsan végig tudunk rajta menni, hogy van egy ilyen, hogy legal tech. Ugye a legal tech is egy jog és egy technológia, de ez amikor a jogász saját maga használja föl, és itt direkt fölhívta a figyelmet, hogy nem csak jogászok kezelnek szerződést, dokumentumot, panaszt, nem csak jogászoknak van ügyfélszolgálatuk, majd itt nyilván látunk néhány alkalmazást, hogy akár dobozos termékként is minimális parametrizálással, kalibrációval fel lehet használni olyan technológiát, ami még nincsen nyelvtechnológia, tehát nem LLM, nincs benne ChatGPT, de mégis könnyen elérhető a piacról. Jogászoknak, nem csak jogászoknak. Ugye itt látható, hogy ez mind egyfajta ilyen termékstruktúrát mutat be, tehát nagyon sok minden van, ami elérhető a piacon. Néhány legal tech példát, tehát az ügyfélszolgálatot mondtam, ügyfélszolgálati központok gépesítése. Ki is nagyítom, hogy jobban látszódjon. Szerződés automatizációt is említettem, papírmentes iroda, hogyan tudom az egész folyamatot az elektronikus térben biztonságosan, visszakövethető módon. Adott esetben biztonságosabban, mint egy papíros megoldás. Nyilván szabályozott iparág válogatja, hogy valahol kötelező a papírozás. Ilyen jelen pillanatban egyébként pont az ügyvédek számára például a földhivatali papírmunka, amit még teljes mértékben papíron végzünk, de hamarosan ez is egyébként megváltozhat, hogyha életbe lép a jogszabályváltozás. Nagy mennyiségű dokumentum szövegelemzése, virtuális adatszoba, egy cégátvilágítás, vagy egy bármilyen audit során. Jogszabály és jogesetkeresés, ez inkább jogi, de elképzelhető, hogy valaki a saját cég hálózatában szeretne gyorsan hozzájutni a belső szabályzatokhoz, és akkor ezt előtte digitalizálni lehet, és akkor gyorsan rá lehet keresni, hogy adott élethelyzetre melyik belső szabály az, ami szükséges az adott pillanatban. Ugye az ügyfeleknek van arra igényük, hogy átlátható legyen a jogi működés is, és hogy az elszámoltatható legyen, ne csak hónap végén találkozzon az ügyfél a számlával. A jogászoknak is könnyű, hogyha a számlázás egész folyamata be van ágyazva egy valamilyen ügyviteli rendszerükbe. Online vita rendezés önmagáért beszél. A Smart Contract egy szakszó, erről most nem tudunk beszélni túlságosan sokat, de van itt egy olyan digitális elosztott főkönyvi technológia, ami hát a világhálón szétpontosítva nagyon nagy biztonság, vagy szinte hamisíthatatlan módon őrzi meg az információt, és ezért ilyen, nem csak a kriptovilágban, hanem a szerződéses világban is egyre nagyobb a jelentősége. Tehát egy olyan kódrendszer, ami önmagát végrehajtja, nincs vita. Egyébként ezért veszélyes is, de ezért jó is, mert hogy bizalmat teremthet. Ami oda le van írva, az biztos, hogy végrehajtásra kerül, tehát a tranzakció az létrejön. És a legal design az megint egy külön előadás lehetne, hogy hogyan tudunk közérthetőbb szerződéseket tervezni, szerkeszteni. Ez mindenkinek az érdeke, és egyébként a fogyasztóvédelemnek is egy új vívmánya lehet a jövőben. Jó, és akkor pörög az idő, úgyhogy pörgessünk mi is. Itt hoztam egy táblázatot arról, és akkor azt megint kinagyítom, hogy milyen kiválasztási kockázatok lehetnek, amikor ebből a rengetegből kiválasztunk egy megoldást. Ugye a térüléstől számítva az, hogy egyáltalán
beilleszthető a rendszerünkbe, kit mire kell tanítani, ha több lesz az ügyem, akkor vajon ki el tudja ezt látni kapacitással, úgynevezett skálázható-e a rendszerünk, tehát hogy ilyen funkciója is van-e mögött informatikai support, milyen teljesítménynövekedést várunk, ezeket mind előre le kell fektetni. Tehát bele is vághatunk és vehetünk egyet, de akkor a jobb oldali következményekkel fogunk találkozni. Kollégák nem használják a rendszert, maradt a régi folyamatban, továbbra is Excelben dolgozik mindenki, mert ezt szeretik, vagy kockás füzetben. Nem történik meg az átállás. Egyszerűen a kollégák ellenállása törvényszerű, hiszen ők most dolgoznak és elvannak, nem látják át feltétlenül első pillanatra, hogy miért is jó nekik ez az egész. Úgyhogy megveszik, de arra nem jó, amire szánták, vagy megveszik, de aztán már nincs is olyan munka, amire ezt használni lehet, vagy nem kompatibilis az összes többi rendszer, vagy új rendszerek vannak, amivel nem kompatibilis. Vagy belép egy szabályozási akadály, nem lehet utánkövetni a jogszabályváltozást, és ezért nem használható. És nagyon gyakran előfordul, hogy egyszerűen az embereknek annyira kényelmes lesz, hogy már elkopik a napra kész tudásuk. Ha áramszünet van, nem tudnak dolgozni. Mert senki sem emlékszik, hogy kell. Hát ilyen is van. Vagy hogy kell pontosan. Jó? Tehát ezekre érdemes vigyáznunk, és akkor a következő diánkon hoztam pár dokumentum kiértékelő rendszert, tehát ez mikor jó, itt van néhány felhasználói eset. Most ezt nem nagyítom ki, tehát elérhető lesz a diasorom. A felhasználói kör az, hogy mondjuk bármilyen audit kapcsán, adatvédelmi átvilágításnál, cégértékelésnél, valamilyen adózási problémánál rettenető sok iratot kell adott esetben nagyon gyorsan feltérképezni, megválaszolni, kiértékelni, tehát ezekben jók ezek a szövegelemző rendszerek. És akkor nézzünk is egy példát, mondom a sok közül, tehát ott látták az előbb a listában, hogy hányféle megoldást tudnék még bemutatni, de ezt az imprimát mutatom be. Bármelyik demozható egyébként, tehát kérhető az, hogy akkor bemutassák neki ezt a rendszert. Hát érdemes utána nézni, erre a linkre is rá lehet kattintani, itt van bal sarokban, hogy imprima.com, itt van fönt a linknek a címe. Ezt a hölgyet, ide szerkesztette nekem a Bing, amivel szerkesztettem ezt a szemléltető képet, hogy ez egy pontos rendszer. És ennek a néninek itt, hogyha a bal kezét nézzük, akkor ott csak 4 ujja van. Tehát a rendszer halucinál, ugye erre akartam kiukadni, és ez a rendszer, az Imprima, ez pedig pontos. Tehát az első képen itt a háttérben klasszifikál, tehát egy adatbázisból struktúrált adatbázist épít. A következő szöveges résznél ott a találatokat, azokat kigyűjti nekem. A következőnél beépített gombokkal mondjuk kiemel bizonyos részeket, vagy eltüntet belőle, mondjuk GDPR kompatibilissá tesz dokumentumokat, és statisztikázza a legalsó dia tanulsága szerint, mikor, ki, mit csinál. Tehát ez egy elég jó rendszer ebből a szempontból, felgyorsítja a munkát. Jó, hoztam egy következő ilyen összehasonlító ábrát, csak nagyon gyorsan tényleg, tehát ez a régi technológiát, ezt nem fordítottam, ezt a recent technology, ez azt jelenti, hogy tehát ez a big data alapú, mint például az Imprima, ez nagyon magas fokú a pontossága, egyszerű, jól bevált, kipróbált, átlátható algoritmusokkal dolgozik, hogy a ChatGPT nem halucinál. Itt láttuk a képen is, hogy 4 ujja van a néninek, mondjuk ezt a Bing Image Creator csinálta, nyilván nem a ChatGPT az alapja, de ugye nyilván az OpenAI a szolgáltatója, vagy a fejlesztője mind a kettőnek. Jó, itt hosszabb az implementáció, nyilván ez egy komolyabb rákészülést és tréninget igényel a bal oldalon, tehát mondjuk egy ilyen Imprima rendszernél, a jobb oldalon regisztrálok, és 2 perc múlva ott van az ember, és tudja használni.
Kicsit fölgyorsulok, hogy még sok mindent meg tudjak mutatni a közönségnek, van még egy pár percem. Ügyfélszolgált gépesítése, ezt is kinagyítom egy pillanatra, tehát robotasszisztensem van, 24 órában válaszol ügyfél megkeresésekre. Ez ugye belső, tehát vállalati belső társosztályos megkeresésekre is kiépíthető. Időpontot lehet hozzám foglalni dokumentum előkészítésben, adatbekérésben, tehát hogy előre föl tudja térképezni nekem az ügyet, annak a mélységét, az adatait. És előre beprogramozott válaszokat tud adni, szintén elég pontos rendszer. Tehát ez megint csak nem a ChatGPT típusú nyelvi modellen alapuló rendszer. Szerződés automatizáció, nagyon röviden, a baloldali részen van egy kérdőív, ahol előre programozott kérdéseket föltesz nekem a gép, és a jobb oldalon található szerződést már tölti is ki. Adott esetben egy 50 oldalas szerződést akár egy percen belül ki tud tölteni, hogy mondjuk 20 variábilis adat van benne. Párhuzamosan ezzel a rendszerrel akár többféle szerződést is ki tudunk tölteni, tehát mondjuk egy percen belül akár 5 féle szerződést, több száz oldalt is elő tudunk állítani. Szintén egy pontos rendszer, sok előprogramozást és sok előkódolást igényel, ezért pontos. A következő elsősorban jogász kollégák számára ajánlom, szerződés véleményezésnél fölismeri azt a klauzulát, amire nekem is van sajátom. Tehát nem kell elkezdeni nézni, hogy is volt annál a rég nem látott ügynél, aminél én jól megfogalmaztam azt, hanem egyszerűen a rendszer megtanul engem, megtanulja az én működésemet, és prediktív módon felajánlja azt, hogy erről van szó. Ugye ez mindegyik elérhető, tehát itt a Contract Genetic elérhető a honlapja, itt is demózható, az előző dián is ugye ez az Avoka nevezetű rendszer, itt is a honlapja, tehát demózható, bemutatók érhető bárki számára. No, és akkor most egy kicsit így az utolsó 5 percre, amit szerintem mindenkit érdekel, és most már mindenki szeretne tisztába kerülni, hogy na és akkor mi a helyzet a joggal. Hát először is nézzük, ugye láttuk az előbb a jogi aggályokat egy olyan 10 diával ezelőtt. Itt csak a felhasználási terület szintén jogászoknak, vagy nem jogászok számára is, amire mondjuk én is használom. Tehát szakmai tartalom összegzése és elemzése, ügyféladatok és bizalmas információk nélkül. Mire gondolok itt? Nyilvános bírósági döntések. Nincs benne olyan adat, amit ne használhatnak föl, és ami egyébként ugye más által is felhasználható. Szakcikkek elemzés, hát bőven van, ömlik a technológiából, ugye a hírleveleknek a sokasságát, ezt el kell tudni olvasni. Fel kell tudni ismerni azt, hogy ez releváns tartalom, és meg kell tanulni. Szakmai tartalmat tudok vele generálni, tehát nyilván olyan szerződéstervezeteket tudok csinálni, amit mondjuk sose csináltam. Tehát mondjuk egy szponzorációs szerződést kell, és akkor sose csináltam, nincs kolléga, akitől te mit is kell, hogyan, kapok egy csontvázat. Aztán a csontvázon elé tudok indulni, és meg tudom nézni azt, hogy na akkor hogy is van ez, utána nézek a jogszabályban, nem jogszabályhelyekkel, és nem egy kész terméket kapok, hanem mondjuk egy olyan 20%-ban kész. Tehát a maradék 80%-ot azt én teszem hozzá, de egy 20%-ban kész. Valamilyen szövegtervezetet tudok kapni, mondjuk így módon. Prezentáció készítése, de ez minden szakmában így van. Szakmai konferenciákhoz, ugye aki jár sokat konferenciára, vagy ügyfélbemutatóra, azokat nagyon jól tudja aktualizálni. Szemléltető képek, mint hogy az előbb ugye a néninek, a 4 ujjas néninek az ügyén be tudta mutatni azt, hogy halucinál a rendszer. És ez így van a betűknél is, tehát hogy a dokumentáció előállításában is ez megfigyelhető. Oktatás, ugye én egyetemi oktató vagyok, tehát nagyon sok szemléltető anyagot gyártok, fiktív jogi anyagokat, amin be tudom mutatni a jogi problémákat a hallgatóknak, technológiát be tudunk mutatni. Tehát egy kvázi úgy mondom én ezt, hogy ez is egy szintetikus adatbázis, amit kézzel előállítani szinte lehetetlen, mert egyszerűen nem fér bele az időbe. Maradt még 2 percem, és mutatnék egy-két promptot is. Fizetési felszólítást például így módon
elő lehet könnyen állítani. Nyilván ez egy levél, pár sor, bármikor meg tudnám csinálni, csak hogyha rendszerbe gondolkozom, és akkor mindjárt jön a következő dia, akkor ennek az első lépcsője, az első építőköve az az, hogy akkor csinálj egy fizetési felszólítást, és akkor itt, hát most nem megyek azon, hogy mi az, hogy persona, mi az, hogy kontextus, tehát betanítom a modellt arra, hogy hogyan és miként állítsa nekem elő a tartalmat, és akkor itt jön a Magic, ugye egy prompt láncolatnak a kiépítése, második felszólításban már kicsit fokozom, stílust is változtatom, van harmadik felszólítás is, és akkor, hogyha ezzel megvagyok, valamikor hónapokkal később jön egy ilyen ügyféligény, hogy szeretne egy ilyen fizetési felszólítási rendszert, és akkor én ezt újra tudom hasznosítani. Megvan, hogyha el van mentve nekem ez a promptom, akkor előveszem, és akkor azt mondom, hogy felejts el az eddigi eredményeket, az eddigi outputot, hanem most akkor azon tanulva, vagy annak a bizonyos knowledge base-ét, tehát annak a bizonyos tudás anyagát felhasználva változtassunk rajta, és akkor pillanatok alatt tudok. Hát itt most azt mondom, hogy kétnyelvű legyen, és akkor ráadásul olaszul is fordítsa le. Ezek nyilván nem késztermékek, tehát így odaadom az ügyfélnek, az műhiba. Tehát nem erre mondom ezt a példát, hogy teljesen helyettesíti a jogi munkát, hanem ad egy nagyon gyors előkészítő asszisztenciát. Egyébként ezt csinálna az ügyvédjelölt is, és ezt csinálná a más emberi asszisztencia is. Az ügyvédjelöltet például tudom sokkal komplexebb, sokkal bonyolultabb feladatokra már delegálni és felhasználni. Kifutottam az időből, de azért szakirodalomnak ezt még itt szeretném megmutatni. Jobb oldalon a magyar nyelvű, aki szeretne ebben elmélyülni, van benne ingyenes tartalom, és ennek én is részese, vagy szerzőtársa vagyok ennek a mesterséges intelligencia és egyéb felforgató technológiának, hatásainak átfogó vizsgálatának, elérhető a Corvinusnak a honlapjáról is, letölthető, 20 kutató, nagyon tanulságos, és a közeljövőre vonatkozó magyar sajátosságokat is figyelembe vevő, szakmailag magas szintű tanulmánykötete, és hát aztán az angol irodalomból meg a végtelenségig, tehát hogy az bőven elérhető. Jó, én akkor ennyit szerettem volna mondani, itt vissza is veszem a képernyőt, itt vannak az elérhetőségeim, fel lehet venni velünk a kapcsolatot, honlapon keresztül, e-mail címen keresztül, LinkedIn-en keresztül lehet jönni a Talking Legal Tech Hub LinkedIn közösségünkbe, ahol bárki szabadon posztolhat, nézhet releváns tartalmat, kommentálhat. Még talán egy záró szó így a végére, hogy még tavaly volt egy TV interjúm, ahol a riporter szerkesztő azzal a kérdéssel indította a beszélgetést, hogy a ChatGPT lerakta az ügyvédi szakvizsgát. Ugye ezt tudjuk, hogy ez nem Magyarországon volt, tehát az Egyesült Államokról van szó, és hogy akkor mi lesz így a jogászoknak a sorsa. Hát szerintem ezzel a prezentációval kicsit érzékelhettem, amit akkor is elmondtam, hogy itt nagyon sok jogi munka lesz, tehát hogy itt nagyon sok jogi probléma merül föl, nagyon sok a technológiák nagyon sok jogi segítségre lesz szüksége, amit igénybe kell majd venni ahhoz, hogy átlátható, jól működő fejlesztések legyenek, alkalmazások legyenek, amelyekben az emberek is megbíznak. Szerintem ez egy jó zárszó is. Én köszönöm szépen a figyelmet, remélem, hogy sok más izgalmas téma mellett én is tudtam hasznosat és újdonságot és felhasználhatót adni a hallgatóságnak. Aki tudja, vissza is tudja ezt hallgatni, úgyhogy nem maradt más hátra, mint hogy megköszönöm a figyelmet. Viszontlátásra!